Az óbecsei Nagyboldogasszony templomban vasárnap szentmisével emlékeztek Petrányi Ferenc mártírhalált halt plébánosra, amelyet Fuderer László óbecsei plébános celebrált. Ezután a hívők kivonultak a templom kertjébe elhelyezett emlékműhöz, amelyet 2012-ben helyeztek el a templom udvarában. Petrányi Ferenc, apát plébános Baján született. 1918. július 21-én választották meg óbecse belvárosi plébánosának, ahol 26 éven át szolgált. Kiemelkedő személyiség volt, 1944-ben vértanú halált halt, miután megkínozták. Olyan plébánosként maradt meg, aki meg tudta valahogy békíteni az embereket. Egyrészt úgy, hogy el tudják fogadni a ránk kényszerített békeszerződést, illetve másrészt, hogy ki tudják alakítani az emberek az egymás iránti jó viszonyt a más nemzetekkel, sőt mondhatni, hogy az uralkodó nemzettel kapcsolatban is. Ő ebben nagy szerepet játszott, és ezért állami kitüntetést is kapott a szerb királytól. A megemlékezésen Kis Igor, az óbecsei képviselőtestület elnöke mondott beszédet. Petrányi Ferenc és az összes többi mártírhalált halt papjainkért és áldozatainkért itt kell maradnunk, és minden csepp vérük azt üzeni nekünk, hogy minden áron itt kell maradnunk, és minden áron erősödve jöjjünk ki ezekből a történetekből. Óbecse község, valamint a VMS és az egyházközösség képviselői helyezték el a megemlékezés virágait Petrányi Ferenc emléktáblájánál. Az eseményen megemlékeztek az 1944-45-ben elhunyt ártatlan áldozatokról is.